25 éve kezdték meg Debrecenben a kung fu oktatását. Az eltelt negyedszázad alatt a civisváros a harcművészet fellegvára lett. Vasárnap délután a Lovardában ennek tiszteletére rendeztek gálaműsort. Mester és tanítvány. Mádai Norbert, a kung fu Kelet-Európa első számú mestere jól döntött egy negyedszázaddal ezelőtt. Akkor Szél Gábor tanítványát bízta meg, hogy indítsa be és vezesse Debrecenben a kung fu oktatását. Harmadik tanuló fokozaton volt, hangsúlyozom, egymagam plakátoltam, szórólapoztam, néhány diákkal kezdtük a tréninget, aztán szépen folyamatosan megerősödtek az iskolák, és most már több mint 100 oktatót, mestert neveltem ki az elmúlt 25 év alatt, és most már egy olyan szinten van Hajdú-Bihar megyében a Wing Chun Kung Fu, mind a civilek számára föntartott iskolákban, mind pedig a rendvédelmi és katonai egységeknél, ami úgy gondolom, hogy méltó ehhez a szép harcművészeti rendszerhez. Szél Gábor azt adta, ami ő maga, azt a katonás, de mégis szerethető, de fegyelmezett, de emberközeli tanítást, ahogy ő azt a sok-sok tanítványt, azt a sok tucat mestert, oktatót, helyettest, asszisztenst kinevelte, akikkel megszeretette a keleti harcművészetet, akik felé jelezte azt, hogy ez egy olyan egyetemes érték, amely minden korban képviseli azokat, amivé mi válni szeretnénk. Kitartókká, erősekké, gyorsakká, bátrakká, olyan példát állított önmaga elé, a tanítványok elé, amely követendő és amit követni kell. A most 50 éves mester tiszteletére rendezett gálán az ország szinte minden pontjáról és külföldről is érkeztek, hogy fellépésükkel tisztelegjenek a kiváló harcművész munkássága előtt. Ez alatt a 25 év alatt Szél Gábor azokról az emberi értékekről, a tisztességről, a hűségről, a becsületről, a Wing Chunhoz való ragaszkodáshoz, a szövetséghez, a mesterhez való hűségéről olyan tanúbizonyságot tett, mely mindenki számára példaértékű, és mindenki számára követendő példa kell, hogy legyen. Én úgy gondolom, hogy a kínai iskolákban is egy olyan ideális tanítványt jelképez Szél Gábor, aki mindig, mindenhol segítőkezet nyújt a rászorulóknak, megvédi a Wing Chunt az erős kezével, oktatja, tanítja, neveli a tanítványait, és ezek mind-mind ebben az értékválságos világban olyan maradandó, klasszikus egyetemes értékek, amelyek tökéletesen kifejezik azt a nevet, akit Szél Gábornak hívnak. A rendezvény végén Mádai Norbert bejelentette: Szél Gábor ettől a naptól kezdve már 8. fokozatú mesterként tanítja ezt az ősi kínai harcművészetet.